A mai videóban a gyökérkezelésről lesz szó, hogy mi a célja és lépései. Bár sokan tartanak tőle, manapság a hatékony érzéstelenítési lehetőségeknek köszönhetően ez egy teljesen fájdalommentes és hatékony megoldás lehet. Leggyakrabban mélyszúvasodás okozza a szükségességét. A mögöttem látható CT felvételen is egy ilyen esetet látunk, amikor mélyszúvasodás következtében alakult ki mélyebben a gyulladás. Az itt látható hiány üreg jelzi a szúvasodást, ami elérte már az ereket és idegeket, tovább terjedt a csontba, és a szürke folt, ez a lézió jelzi azt, hogy a csontban már a gyulladás következtében egy hiány alakult ki. Gyökérkezelés során először eltávolítjuk a koronai részen található fertőzött részt, majd a csatornába átfertőtlenítjük, végül egy speciális anyaggal lezárjuk a csatornát, majd felépítjük töméssel vagy koronával a hiányzó koronai részt. Gyökérkezelés hatására meg tud szűnni ez a gyulladás, hiszen a fertőző forrást kitisztítjuk, átfertőtlenítjük, megszűnik a páciens panasza, és a helyreállító lehetőségeknek köszönhetően ismét tudja használni a saját fogát. Gyökértömést követően Ctrl-CT felvételt készítünk, ez egy 3-dimenziós kép, melyen pontosan látható a gyökértömés hossza, illetve helyzete, vagy esetleg vannak olyan csatornák, amiket nem találtunk meg. Ilyenkor tudunk még igazítani a gyökértömésen is, hogyha szükséges, ezzel pontos, precíz munkát tudunk végezni. Ezen a felvételen még látható a gyökér körüli gyulladás, azonban gyökértömés segítségével a csont és a gyulladás így már meg tud gyógyulni, a koronai részt töméssel, illetve koronával helyreállítva pedig a páciens ismét fog tudni rágni ezen a fogon.